Na, hol van a tollam? Nem vett semmit Miló a bótba? Mi? Nem, Volt a bótba Miló? nem. Na jó van. Most menj le az ebédére, anya. Jó, kicsikét pakolgassál össze. Nekem nincs Jászminnak meg. mondja, segítsen neked, ketten pakolják. Jó van, anya. Még 100-szor De mondom. úgy mint tegnap, jó van, anya? Nem. Hoztad a körült le. Aj, Várjakat megcsináltad? ez elkeltem. Mi? Várjakat megcsináltad? Még nem, anya. Akkor csinálj meg. Amúgy. Kirottak, tudod? Na. Mert a salátát ezt megcsinálod. Na jó. Igaz ez már, hogy mindig újra kell kezdenem. Istenem. Mindig újra kell kezdenem már. Aj. Nem akartam ebbe belelépni a srácok. De mindig újra kell kezdenem. Na miért? Jó, Mira. Nem csinálod, akkor én csinálom. Ó! Gyerünk. Úristenem. Szabadba. Még összelettettem. Ide vannak fagyva. Ez se tudom, hogy várjál. Ma lemerül. Helyére meg? Aha. Visszavittük a helyére. Ott van a hely. Én darabos anya, hát itt én nem látom. Ez. Ez olyan kis darabos anya. Aha, de van ott egy nagyobb, de ez kettő az, meg egy nagyobb balga. Én nem tudom. Mert itt vagyunk bent abban, tudod, van a kis. Megvan. Ez meg. Egy nagyobb kövazzal. Itt van. Igen, az a halak. Egy sútú, de finomító kutya. És kértem. Tedd le. Ez, mire elmegyek csölni, jó van? Na, össze kell takarítani, gyorsan összetakarítok. Na, besétám. Facsikó, facsikó.
van. Jó Jó van. van. Jó van, Piri. Hát mondtam. Még letöltötte, vagy mi van most? Letöltötted. Miért? Mondjad nem, de miért töltöd le? Hagyjál már Jászmin, jó? Miért törölted le? De finom ez a tequila, tequila. De finom ez a tatula. Ja. Miért törölted le? Jaj! Dolgosan. Piri, te mit csinálsz? Ezt nem tudom. Hogy de finom ez a tatula. Hogy de finom ez a tatula. Fejezd van be, mire? Hogy de finom ez a tatula. Most minden felócsunk. Jaj, de finom ez a tatula. Mire fejezd van be? Jaj, de finom ez a tatula. Majdnem én is azt mondtam, jaj, de finom ez a tatula. Hogy de finom ez a tatula. Úristenem. Mire, ha nem fejezed be? Finom ez a tatula. Jaj, de finom ez a tequila. Jaj, de finom ez a fika. Jaj, de finom ez a tatula. Mire, ha Én nem nyomd ki? tagadom, tatú vagyok. Kész. És van fürdőbe is. Finom És a konyhában sincsen. Most már tényleg villany. Úgyhogy már inkább idegesek. Fürdőbe miért nincsen villany? Mondaná valaki, hogy a fürdőben miért nincsen villany? Vagy ez van be, mi? Jaj, de tatú vagyok, nem tagadom a tatulátnak, elzavarom, de nem tagadom, hogy tatú vagyok. Na, hogy videózom? Aha. Gyerekek, ők tatulak. Jó, kis kapcsolom a videót. Csá. Császtok.